Tegnap sikerült háromszor is betalálni az ellenfél kapujába. Hogy emlékszel vissza a gólokra, illetve magára az egész mérkőzésre? Az első gólomnál annál a Zsiga Peti egy remek paszt adott, amit csak az üres kapuba kellett bepasszolnom. A második gólnál annál a Makarész Andristól kaptam egy jó labdát, aztán a kapus mellett el tudtam vinni és bepasszoltam az üres kapuba. A harmadik gólnál pedig a Pfeiffer Bence adott egy jó labdát, utána csináltam vissza egy cselt és visszahúztam a rövid kapufához. Hál' Istennek sikerült. Szóval nagyon örülök neki, hogy eredményes voltam. Felszabadult bennem ez a gát, úgymond. Hogyan értékeled a csapat eddigi teljesítményét, illetve mit vársz a hátralévő mérkőzésektől? Hát, mivel újoncok vagyunk, hát ez egy remek teljesítmény, amit eddig elértünk. Hát vannak olyan meccsek, amiket sajnálok, mint például a Bonyhádi, vagy az itthoni nagykanizsai meccs, amit nem szabadott volna így elpocsékolnunk a 3 pontokat. De én amondó vagyok, hogy mi a bennmaradásért küzdünk, az volt a cél is, és ahhoz képest ez a 3. hely szerintem egy nagyon szép eredmény. Hát azt látom, hogy most a Boly meccsen már sokkal jobb volt a játékunk. Eddig végül is csak úgy tudtunk győzni az ellenfeleken, hogy jobban szerettük volna a sikert, és Bogád ellen, vagy a Boly ellen már éreztem, hogy sokkal jobbak voltunk játékba, és így tudtunk felülkerekedni az ellenfelen. Sok sikert kívánunk akkor a hátralévő mérkőzésekhez, és köszönjük szépen! Köszönjük szépen!